maskad. Hajlít a térd, majd úgy, hogy a medencéd marad, visszalépsz a másik lábaddal, és lassan ismét lenyomatokat készítesz a csigolyáiddal a forró homokba. Egyesével megkeresed a gerinced helyes helyzetét. Szívsz egy levegőt, felkészülsz ismét a gyakorlatra, és csigolyánként újra felgördülsz szedcsontig, meghosszítva a gerincedet, mintha állnál egy tehermentes helyzetbe. Meglebegteted a másik lábadat, ismét pontosan a csípőcsontot fölé a térdedet, lábszárad viszintes, majd felemelkedsz a támaszlábaddal magas féltalpra, és eléred a plafont a lábujjaddal. Engeded le a sarkad, miközben leengeded a másik lábad, de pontosan a másik térdvonalába. És hosszan emeled fel anélkül, hogy a medencéd elbillenne. Mindig kilégzésre távolítasz, a csípődről ne feledkezz meg, szögek vannak ott a feneked alatt, és nem mozdulhat el a csípőd. Ez legyen az utolsó, megemeled a lábad, majd hajlítod, kilégzésre visszateszed, egy belégzés és lapockák lefelé csúsztatásával.